lány videója a interneten. Quimby Most múlik pontosan című dalát énekli magyarul, pedig Elis Niami egyáltalán nem beszél magyarul. Megmutattuk a dalt egyik szerzőjének, Kis Tibinek is. Most múlik pontosan. Ez az a videó, ami ugyan már a sok ezredik változata a Quimby Most múlik pontosan című dalának, mégis 200 000-en kattintottak rá alig 10 nap alatt. Gondoltam egyetlen, mi volt így jó helyen. Ő Elis Niami, illetve Elis Incédi, Egerben él férjével, akivel Dzsogdzsakartában, Jáva szigetén ismerkedett meg. 2 éve költöztek haza Indonéziából. Magyar dalokat még szülővárosában mutatott neki férje. Azóta a 10 hónapos kislányának, Angelinának is énekel. Bocsánat, I have to see the book, okay? A dalhoz is még egy kis füzetből olvassa a szöveget. Azt mondta, nem is érti pontosan, inkább csak érzi a dalt. Megmutattuk a Quimby frontemberének, az Elis féle Most múlik pontosant. Kis Tibi 8 éve írta ezt a dalt, több 100 feldolgozást hallott már. Van ennek a dalnak már rengeteg feldolgozása. Egy részétől a zenekar a falat kaparja, van olyan, ami úgy szó-szó vagy oké, meg vannak olyanok, amik jól sikerültek. És hát ez egy kimondottan jól sikerült dolog, kimondott hát azért, mert hogy ez az intimitás, meg az őszintesség, meg az a egyszerűség, ami átjön ebből a kislányból, az a dalnak a lényege. And a surprise, boldog vagyok. Elis azt mondja, a dalt férjének szánta névnapi ajándékul, és egyáltalán nem akarta megosztani az interneten. Amikor kérdeztük, férje segített tolmácsolni. Szerette volna előadni névnapomra, így a családunk előtt. Aznap viszont, amikor ez a családi rendezvény volt, március 15-én ugye leesett ez a hatalmas nagy hóesés Magyarországra, és elmaradt a családi rendezvény tulajdonképpen, és akkor így azt gondolta, hogy na jó, akkor viszont felveszi és felteszi a YouTube-ra. Elis titokban gyakorolta a dalt, hogy meglephesse férjét. Most azt tervezi, hogy lefordítja indonéz nyelvre, és úgy is elénekli majd. Balett előadás, Beatles dalok.